Leparkoltál, Ádám? Le. És mit fogunk ma főzni, elárulod? Nem. De miért? Libegek a konyhába. Itt vagyunk a stúdióban, és vendégem Eszteró, multimilliómos jazzdobos, helyett világbajnok jazzdobos, hiszen Zsolti 2010-ben világbajnok volt. Hát szeretettel köszöntelek, Zsolti. Szia, Ádám! A mai nap egyébként Zsoltival egy olyan receptet fogunk elkészíteni, ami egy töltött vegán tekercs lesz. Nem tudom, felkészültél-e, hogy mi... Nagyon fölkészültem, egy dolog érdekel, mitől vegán ez a tekercs? Vegán az, ami nem tartalmaz semmi állati eredetűt. Így most mi is így fogjuk elkészíteni az ételünket, hogy ne legyen benne. Én neki is fogok állni, szokásomhoz híven, szinte már mindig azzal kezdek, hogy a jó minőségű olajunkat fogom használni. Ezt lehet tudni, hogy milyen olaj kell vele? Ez kókuszolaj, én azt szeretem használni. De lehetne másféle olajat is használni? Olívaolaj, szőlőolaj? Alapvetően én azért szeretem egyébként a kókuszolajat, mert hogy közben elkezdem belerakni a hagymát. Azért szeretem a kókuszolajat, mert növényi olaj, és az érdekesség egyébként, hogy telített zsírsavakat tartalmaz, de mégis nagyon jó. Ami egy nagyon nagy előnye, hogy a szervezetben azonnal energiaformában lesz, és nem marad benne, úgymond nem raktározódik. Úgyhogy ebből a szempontból szerintem egy aduász. Én szinte majdnem mindig ezt használom. Akkor iszok is egy decivel mindjárt. Igen, hogy jó, sok energiád legyen, hogy itt tudjunk főzőcskézni. Én beletettem itt közben az összetevőket. Amíg párolódnak a zöldségeink, addig megkérem Zsoltit, hogy készítsen nekünk egy sűrítőanyagot. Egyébként nagy többségében az érdekes, hogy ugye ez egy vegán étel lesz, és attól lesz ez igazán vegán, hogy a sűrítőanyagunk sem a tojás lesz, hanem szeretnélek megkérni, hogy mondjuk egy deciliternyi mandula tejszínt önts nekünk ebbe a tálba. Az olyan egy újnyi lehet, legalábbis a Turmix shakerem alapján próbálom bemérni. Igen. De van rajta egy kis segítség, ami egy osztás, amiből megállapított, hogy osztani akarsz? Én nem osztalak. Szeretnélek megkérni, hogy tegyél bele lestjánt. Gondolom egy evőkanálnyit szeretnénk bele. Én nagyon szeretem az ízét, ez megint a fűszerezés, az mindig szerintem olyan, hogy nagyon, nagyon kell az, hogy aki főz, az mit szeret, mennyire szereti erősen. Annyira ügyesen teszem bele. Köszönöm. Igen. És szeretném, ha tennél bele sót. Sót? Abból gondolom csak így óvatosan csipetnyit valamennyit? Persze, de én nem vagyok a só ellensége, sőt, szerintem nagyon fontos a szervezetnek, ugye ennek érdemes utána nézni, aki szeretne ebből egy nagyobb jártasságot szerezni. Valamint, ami a legfontosabb alkotó része lesz, az a no carb, vagy itt az a no carb lisztünk, ami itt van előtted, kérlek ebből. Ebből viszont nem kell nagyon sok, keveset. azt tudom. Így van. Csak egy keveset. Ugye ez egy nagyon, nagyon jó sűrítőanyagunk lesz, amit érdemes tudni róla, hogy gyakorlatilag tökéletesen jól használható, szinte bármire a konyhába. Zsolti, te nem szoktad használni? A konyakliszt egyébként nagyon jó mindenféle ételhez, amiről nem is gondolnánk, hogy működik vele. Én például reggel tojásrántotába szoktam belerakni, képzeld el. Egyrészt az állaga a tojásrántotának ilyen krémes lesz, másrészt pedig ugye a telítettségérzetem egy egyszerű tojásrántotánál csekélyke, de viszont hogyha benne van, akkor akár egy délig, egyik-kettőig tartó energiát biztosít nekem. Szerintem egyébként az egyik legfontosabb, amire diéta során vágyunk, erre a teltségérzésre. És az, amit olyan nagyon nehéz megszerezni, ugye, hogyha az ember csak zöldségeket fog fogyasztani. Na, erre egy kiváló megoldás lesz nekünk, amit itt készítünk. Kérlek, keverd össze közben azért már a... De még lehet, hogy kell bele valami, én nekem úgy rémlik, mintha ezek a mártások. Ha nagyon bátrak vagyunk, tegyünk bele akkor mustárt, miért is ez nem? Az, Dijoni mustár kedvencem. Abból is gondolom azért bőven mérhetek. Szerintem ízlésed szerint, én most ezt rád bízom. Ugye mindig azt mondom, hogy érzésből főzünk a konyhába, hát akkor érzésből. Hát mi az, ami neked úgy igazán? Egy labor, király. Igen, tökéletes. De jó illata van, imádom. Jaj, a kanalat nem hagyom benne. Ki tudja. Bár csípős. Jó, ezt félre rakom egy kicsit. És akkor én ezt megpróbálom ügyesen összedolgozni. Közben itt a zöldségünk is egyre jobb formát ölt. Kavaroltás közben bedurranunk
Igen, most durrantunk éppen. Aha, már nem úgy, mert ugye a néző félreértheti, tehát ahogy bemelegítünk, tehát mi ezt hívjuk így, ilyen szakmai zsargonnal bedurrantásnak. De amiről mi azt gondoljuk, de szerintem az informatikusoknál meg mindenkinek megvannak ezek a poénok, ugye a szakmai ártalom, amikor szoktam valakit hallgatni, véletlenül kapok egy beszélgetést, és ők ott nevetnek rajta, én pedig azt sem tudom, hogy ki mire gondol. Úgyhogy ez nekünk ez a saját szakmai zsargonunk megvan. Töltsük bele, én azt hiszem. Jó. Nagymama, keversz nekem egy pudingot? Puding, ismerted ezt a? Nem? Nem ismertem. Adom is neked. Köszönöm ezt szépen. Nem tudom, ezt kivesszük belőle. Ezt hozzá töltöm. Messziről akár tök főzeléknek is lehetne nézni, de nem az. Igen, viszont nagyon szép színes, ami ugye a mustárunknak is köszönhető. Akkor most az Over the Rainbow-t kéne bejátszani szerintem, de ezt... Azt most kihagyjuk. Ezt gyorsan megkeverem. Oké. Fincsinek néz ki. Igen, és hát ugye a zöldség az, nem tudom elégszer hangsúlyozni, nekem az ilyen nagyon nagy szerelem gyakorlatilag ezek a dolgok, hát annyira jól mutat, már magában itt a tában is egyszerűen fantasztikus. Konyaklisztet térjünk picit vissza. Képzeld, én olvastam ilyeneket, hogy van, aki úgy használja, hogy egyszerűen rászórja az ételre. Képzeld el, utána összekeveri, tehát bármilyen ételnél régebben néztem, hogy sőt, olvastam ilyet is, hogy annak idején a gészák például ahhoz, hogy az alakjukat megőrizzék, ezt a konyaklisztet használták. Abszolút, egyébként szerintem tökéletesen használható, csak úgy szinte önmagában is. Én úgy gondolom egyébként, én azért is használom sokszor ilyen ételbe szórva, illetve ételbe keverve, vagy akár a turmixomba, mert tényleg elveszi az étvágyat. Tehát oké, hogy halljuk, hogy így konnyakliszt, úgy konnyakliszt, de maga a hasznáról keveset tudunk, és tulajdonképpen mindig csak a no-carb tésztával együtt emlegetve szoktuk hallani. Konnyakliszt önmagában is egy csodaszer, akármibe bele lehet rakni, folyadékba, ételbe, bármibe. Nem kell akár főzni se, csak összekeverni, besűrűsödik. Ez így van. Nekem laktat. Abszolút. Nekem az egyik nagy kedvencem egyébként, én mindenféle pudingot szoktam vele készíteni, és gyakorlatilag ugye nem kell jóformán főzöm sem, csak összekeverem a dolgot, és nagyon... Hát én a reggeli fehérje turmixot is így kezdem sokszor. Abba is belekeverni. Hát én azt már pudingnak nevezem egy kicsit. Igen, mert összehúzza ilyen kis markáns dologra. A töltelékünk az tökéletesen elkészült, ahogy látom. Nézd meg Zsolti, milyen jó. Állagilag biztos jó, hát gondolom a betöltésnél lesz fontos az, hogy megfelelő állagú legyen ez a kis massza. Igen, és amíg meghűl ez a mi kis töltelékünk, addig a tésztánk, amit előzetesen egyébként beáztattunk egy fél órával ezelőtt egy citromos, sós, mustáros vízbe, azt szépen leszűrjük, úgyhogy én azt közben el is fogom vinni. Aztán pedig a következő. És elkezdjük megtölteni. Lóval töltött kacsa. Leszűrtük a tésztát, úgyhogy el is kezdjük megtölteni a tésztáinkat. Kérlek szépen Zsolti, a kínai edényünket azt segíts annyival, hogy... Már is adom a kínai edényt. Köszönöm. Kérlek szépen még kanalt is, köszönöm szépen. Igen, feliratozzák, csak szerintem te se tudod, hogy mi volt az, amit kéne feliratozni. Jó szerencsét kívántam neked. Ó! Hát reméljük, hogy nem a szerencse kell ahhoz, hogy itt megtöltsük szépen a mi kis... Gondolom csúsznak a tészták egy picit azért, tehát ezt azért föl kell hívni a figyelmet, hogy ez ügyes kézmunka igényeltetik. Igen, mi is 5-szörre vesszük fel, hogy egyet be tudjak göngyölni, és gyakorlatilag több órát itt leszünk, azzal eltöltünk, hogy ezt az egy ételt elkészítsük. Azóta pillanatragasztóztat biztos a kezed, így van, az enyves kezű. Így van. Ezt bele is helyezem, így az elsőt, és hát akkor szépen folytatjuk, és itt egy ilyen sziszi-fuszi munkával ezt megtöltjük, ezt a teljes tálat. Lássuk! Ugye milyen gyorsan készen is lettünk? Igen, ez a konyhában már csak így szokott menni. Szeretném ezt még egyébként leönteni egy ilyen feltétel, és úgy fogjuk betenni a sütőbe, úgyhogy kérlek ahhoz hasonló öntetet készítsünk, mint az imént, csak egy kicsit több kókusztejszínnel. Jó. Nyugodtan, ez sokkal több. Nyugodtan. Bőven, persze. Sűrű, mint a bivaj, tej. Azt mondja, igen, hogy gondolom konyaklisztből raktunk bele egy teáskanálnyit. Igen, azt ugye én mindig szeretem használni, nagyon jó. Le Dijon mustár.
Ebből is egy jó édikon. Sokat szoktad egyébként a mustárt használni? Vagy te Én szeretem az ízét, akár pácolni bármibe. Visszahozom a mustárt, és még a restján, csak hogy ilyen. Mondjuk ezt lehetett volna önteni is, de így nem sokkal baj. jobb. Nem, ez így sokkal jobb, mindenképpen. Szétszórtam a füvet. Én azt hiszem, hogy válaszok egy kicsit könnyebb verziót és egy másik. Közel keverd össze. Köszönöm, hogy zenélsz, ez is fontos, megadtad az alaphangját az egész műsornak, úgyhogy keverésben kiváló vagy, Zsolti, azt látom. Ezt mindenki mondja egyébként, Ugye? állandóan kavarok. Adom is neked szerintem lassan Igen, a füves szószt. Köszönöm szépen. Parancsolj. És én ezt itt rá fogom szépen önteni. Nagyon jól keversz, Zsolti. Igen. Kiváló. Köszönöm, hogy megerősítettél a hitembe. Igen. Ezt kicsit még el fogom rajta oszlatni. Oké, ezt Köszönöm. Fogom. Köszönöm. Na és gyakorlatilag én szerintem ezt be is fogom tenni a sütőbe. Csak még ezt a ügyesen mindenre használt kis kanalunkat, azt így megkenjük. A füves kanállal. Nem fogjuk, nem rendben. rontjuk el. Ezt Nem? mindenképp nem. Nem. Ezt így fogom. Jó súlya is van egyébként. Attól függetlenül, hogy kalória túl sok nem lesz benne, de mégis egy kiadós étel lesz egyébként, hogyha egy kicsit Megemelem. Aha, úristen, ez ugye, ennyivel szoktam bedurrant a karózni, biceps. ugye? Aha. Ennyit szoktam Ja, ja, bicepszni. tényleg most mondod. Beteszem. És várjuk. Így van. Egy 20-25 perc és készen is leszünk. Amíg az étel elkészül, elmondom a receptet. 1040 méter, Hosszú, 262 méter a szintkülönbség, és 12 perc, a menetidő. vissza a konyhába. Az idő eltelt velünk, hát itt jól elbeszélgettünk Zsoltival, viszont az ételünk közben elkészült. Úgyhogy, igen, én ezt ki is fogom venni. Nem tudom, miért nem akartad megfogni puszta kézzel, Zsolti, pedig Nem. megtetted volna. Nem vagyok én olyan tüzes legény. No. Gondolom ezt majd fölvágjuk, vagy kiszedjük, vagy ilyesmi. Nem, szerintem fölvágás nem lesz. Fölvágunk, de hát nem úgy vágunk föl, hanem majd Elég az ételre fölvágós vagy. Így van. Igen. Kézzel? Nem, azt megpróbálkozunk egy ilyen verzióval. Ugye most, hogy rajta van a... Ez az. Ezt így fogom. Nem tudtam, nem akartalak megkérni, hogy fogd meg, kérlek. Igen, pedig próbáltam volna. Aha. Én Egyébként nézd, milyen jól. jól néz ki. Ugye? Bízom benne, Hogy hogy látszanak a íze is tekercsek. ennyire finom. Mennyire vagy nagy étkű, vagy mennyire vagy éhes? Én mindig éhes vagyok. Mindig éhes? vagy? Abszolút. Szuper. Jöhet. Oké. Szuper. Azt hiszem ezzel most meg is birkózok. Még egyet. Szedjünk bele, hadd szóljon. Elfér, ugye? Nem, tornyazd meg. Minden. Ez az enyém, én arra gondoltam, hogy azért szedtem tudom, kevesebbet az- neked, ezt így egy Ja, dolgosan. köszönöm, majd elém rakom akkor az egészet, ha lehet. És akkor tálaltunk ki is, kész van. Köszönöm, oké. Nem, Az azért komolytalanok vagyok, nem? És mit gondolnak a nézők? Ez nagyon gáz. Aha. Cuppog. Igen. Szerintem nagyon jó lett, jól sikerült. Így van. Fantasztikus. Azt hiszem, hogy ez az adag így megfelelő is lesz, nagyjából azonosra mértük ki. Egyébként ez az ételünk 541 kalóriát tartalmaz, a teljes tál úgy, ahogy itt látják. Ez egy egészen nagy és súlyos adag is, ahogy ezt már megpróbáltuk. És ami még érdekes, hogy 37 g szénhidrátot tartalmaz. Gondolták volna? Ma is sikerült olyan könnyed ételt készítenünk, hogy mi libegő nélkül is simán fellibegünk.